No, niin nem lette ki, Te lette ki, nem éb, na jó. Au. Na jó, ott elég, au. Te tudunk. Nem, muuttuu tää. Ja, kettek. Nem értesz hozzá. Au! Wow! De mondta. Kati a kettek. Beszélhetünk egy kicsit? Ja, te is. Vihal! Vihal, tetszol! Vihal, tetszol! Arra adok? Ja, persze. Kigaziak. Hát, tűnt. Itt a lélek dihekedtek. Aha. Légy, nem eléljük a találtoknak. Bingo, nem bingo. A csalás, és nem adok idegen. Tetted a patásodat. Tudod? Milyen? Mondtam, hogy nem adok ideges. Tícs. Valamikor tudnál tekedni tetteik. Nem eladottad. Igazak kettek.